Mi is ez az Osan Run? Ez egy egyedülálló rendezvény volt az Osan csoport szintjén 14 országban, tehát az összes ország csatlakozott ehhez a kezdeményezéshez, ami nem szólt másról, mint hogy aktivizáljuk a munkatársainkat, és köteleződjünk el egy nagyon nemes cél mellett. Gyűjtsünk 1 millió 100 ezer kilométert azért, hogy tudjunk egy nagyon szép adományt adni nemzetközi szinten az SOS gyermekfalvaknak, ami 110 ezer eurónyi összeget jelent. És hogy hogyan is tudtunk mi ehhez itt Magyarországon hozzájárulni? Hát egy picit puskázok, de nagyon egyszerű a szám, mert szép kerek. 15 ezer kilométert sikerült gyűjtenünk a munkatársaink segítségével, és futottunk, sétáltunk, nagyon szép programokat szerveztek a kollégák. Én azt gondolom, hogy ez a rendezvény elsősorban az önkénteskedésről, az adománygyűjtésről szólt, és egy nemes cél érdekében való megmozdulásról, viszont számomra ez más értékeket is hozott, hiszen a kollégák között egy közösséget is kovácsolt, futóközösségek jöttek létre, túrázó közösségek jöttek létre, ami azt gondolom, hogy szintén egy érték, és ezt szeretnénk a jövőben is fenntartani, hogy ezek a közösségek tovább éljenek. És hogy mit is jelent ez majd itt a magyarországi SOS gyermekfalvaknak? Ez azt jelenti, hogy 2200 eurót sikerült összegyűjtenünk, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon szép szám, és remélem, hogy ezzel valóban hozzá tudunk járulni a gyermekfalvakban élő gyermekek életkörülményeinek a javításához, hiszen az Osan teljes mértékben elkötelezett abban, hogy szeretne a társadalomban aktív szereplő lenni és a fiatalokért tenni. És én azt gondolom, hogy ez egy olyan cél, ami ezzel teljesen összhangban van. És mindezek mellett pedig az Osanon belül létezik egy Osan ifjúságért alapítvány, ahol már több éve különböző szervezeteket támogatunk hasonló célokkal. Ettől az évtől elsősorban az egészség jegyében, de azt már el tudjuk mondani, hogy több mint 100 millió forintot tudtunk már szétosztani különböző alapítványok körében nagyon szép projektekre. Ebben az évben pedig 68 millió forint áll arra rendelkezésünkre, hogy kiosszuk és megtaláljuk a megfelelő pályázókat, akik az egészség jegyében javasolnak nekünk olyan projekteket, amelyek érdekesek és valóban hozzáadott értéket adnak a magyar társadalom egészség fejlesztéséhez, elsősorban a fiatalok körében. Én nagyon köszönöm minden kollégámnak, aki részt vett ebben a megmozdulásban. Azt gondolom, hogy példaértékű volt mindenkinek a hozzáállása, és nagyon bízom abban, hogy a jövőben is fogunk tudni találni hasonló ötleteket, hiszen ez egy országból származó ötlet volt, mégpedig Spanyolországból, és úgy lett kiterjesztve teljes nemzetközi vállalat szinterére. Gyakorlatilag én azt gondolom, hogy ezek az ötletek nagyon értékesek, és remélem, hogy a következő ötlet Magyarországról fog jönni, és mi tudunk majd ilyen ötlettel szolgálni a csoport számára. Az SOS az egy nemzetközi szervezet, amelynek a magyar szervezete már éppen idén 35 éves, úgyhogy elég régóta itt vagyunk ebben az országban, és mi azzal foglalkozunk, hogy olyan gyerekeknek adunk szerető otthont, akik egyébként valamilyen oknál fogva a családjukból, a szüleiktől messze kerültek, kikerültek, mégpedig azért, mert valami olyan élethelyzetben volt a család, amely az ő nevelésüket nem tudta biztosítani. Úgyhogy az SOS gyermekfalvak körülbelül 400 ilyen gyerekkel foglalkozik, és gondozza őket, próbálja őket saját lábra állítani, hiszen van olyan gyerek, aki akár csecsemőkorától kezdve kerül hozzánk, és felnőtt koráig nálunk van, bár egyébként átlag körülbelül 5 évet töltenek nálunk, mert egyébként a gyermekvédelemnek, amelyben vagyunk, a gyermekvédelemnek az a célja, hogy minél hamarabb ezeket a gyerekeket visszahelyezze azokba a családokba, amelyekből jöttek, hiszen a gyereknek nincs jobb helye, mint a családban. Tehát az SOS ezen dolgozik, van olyan gyerek, akinél ezt hamarabb sikerül, van, akinél nem. Ez az egyéni élethelyzetből adódik. Ami pedig az Osannal való kapcsolatunkat illeti, hát ez már több évre jó, meg sem tudom mondani, hány évre visszamenőleg tart, és sok éve
mind helyileg, mind nemzetközileg az OSAN egy nagyon régi partnerünk, és ezt mi nagyon nagyra értékeljük. Voltak helyi kezdeményezések, Kecskeméten is van OSAN, Kecskeméten is van gyermekfalvak, és így tovább, nem sorolom fel az összeset, de a lényeg az, hogy ezt az adományt, ami körülbelül egy 700 ezer forint, ezt az adományt, ezt a kecskeméti faluban fogjuk arra fordítani részben, hogy a gyerekeknek olyan egészséges táplálkozási műhelynapot tartsunk, amelynek keretében megtanulják, hogy hogy is kell ezt csinálni, hiszen amikor majd egyedül lesznek, ha kinőnek a mi gondoskodásunkból, akkor ezt nyilván jó, ha tudják, és meg kell tanulniuk többek között ezt a képességet is. Úgyhogy köszönjük szépen, erre a műhelynapra a közeljövőben sor kerül, és minden bizonnyal az OSAN-ban fogjuk megvásárolni hozzávalókat ebből a támogatásból. Köszönöm szépen!